A Jacqueline Star 04 csatorna első videója 2025. május 24-én került fel azzal a címmel, hogy Survival második rész. A videót Jacqueline azzal kezdi, hogy köszön nekünk a chaten, majd azt is jelzi, hogy a mikrofonja nem működik, így tehát csak írásban fog a nézőkkel kommunikálni. Kicsit később úgy dönt, hogy a házán kívül épít valami másik építményt is a világába, majd jelzi nekünk a chaten, hogy a videón kívül szerzett pár itemet, viszont itt az első furcsaság. A csatornán sehol nem találjuk az első részt, az első videó a csatornán rögtön a második epizód. Itt tehát nem tudjuk bizonyítani, hogy valóban nem voltak nála korábban ezek a tárgyak, vagy éppen nem csalásokkal szerezte ezeket. Majd közli, hogy kezd sötétedni, és még nincs ágya, holott nincs azért annyi közel még az este. Egyszer csak elkezdi kiszedni egy területen a füvet, majd eldönti, hogy ide szeretné építeni az új épületet. Jacqueline egy egyszerű, kezdő Minecraft házat kezd építeni, a fal alját zúzott kővel, felette fával fedve. Azonban az első nagyobb említésre méltó eset a harmadik percnél kezdődik, amikor futkározás közben megpillant egy sódára hasonlító karaktert egy fűblokk mögött, megvilágítja egy fákjával, majd pár másodpercre rá a furcsa alak eltűnik. Először megnyitja a chatet, mint a szólni szeretne nekünk erről, de aztán inkább bezárja. Később azt kérdezi a chaten, hogy mi a f*** ez null? Francba. Ezután elkezd teljesen véletlenszerűen a területen földblokkokkal terraformálni, majd épít egy 2 blokk magas földfalat, aminek a tetejére egy követ helyez le, mintha egy sírkő lenne, annak az entitásnak, ami ott termett, majd hirtelen el is tűnik. Ezután a chaten azt írja, idézem, oké, nem fogok hazudni, egy kicsit be vagyok tojva. Majd egy szimpla zombi jelenik meg mögötte, akit a kardjával simán lecsap, és mivel láthatjuk, hogy az újabb PvP rendszer van érvényben, amit a célkereszt alatti jelből és a kard feltöltődéséből is láthatunk, így egyértelművé válik, hogy a videót egy 1.9 utáni verzióban készítette el. Ezután elkezd futni a fűben, és ezzel egy időben fáklyákat helyez le. Majd megérzi a chaten, hogy talán egy régebbi bug vagy valami. Ezt követően az erdőből megközelíti őt egy zombi falusi, ami elől elmenekül és tovább rohangál a mezőn, eldob egy tojást, majd teljesen véletlenszerűen lerak egymás fölé 3 zúzott követ, de nem azért, hogy felmásszol rá a szörnyek elől, bár túl sok értelme nem is lenne, hiszen valószínűleg hamar lelökni őt egy csontváz, majd visszamenekül az erdőn keresztül egészen vissza a házáig. Ezután azt mondja, hogy később vissza fogja nézni a felvételeket, hát talál rajtuk bármit. Ezt követően ismét egy furcsasággal találkozhatunk. A videó 5 perc 58 másodpercénél a videó képe egyszer csak bepixelesedik teljesen, majd ezt követően azt írja, hogy majd reggel kivágja, ezzel pedig valószínűleg a fára utal. Ezután láthatóan történik egy vágás, hiszen megdöccen a videó képe, és már is reggel van. Reggel kinéz az ajtón, és írna nekünk egy üzenetet, de az eddigi üzenetei a chatről eltűntek. Ezt szóvá is teszi, idézem. Nos, nappal van, hova a francba tűntek az üzeneteim? Ezután a ház előtt harcol egy creeperrel, aki felrobban, úgyhogy egy kisebb kráter keletkezik a háza előtti tónál. Egy újabb üzenet után a háta mögött egy creeper felrobban, de neki még éppen csak sikerül elugrania előle. Ezután elkezd fát vágni, de az egyik fa kivágása előtt egészen pontosan 8 perc 4 másodpercnél Jacqueline jobbra fordul, majd a ház sarkán megpillant egy furcsaságot, amit utána szóvá is tesz a chaten, miszerint látott ott valamit, majd meg is mutatjuk pontosan a helyét. Ha visszatekerjük a videót, láthatjuk, hogy valóban ott áll egy alak, méghozzá egy olyan skinnel, ami egybeolvad a házat alkotó fadeszkákkal. Érdekes. Ezután azt kérdezi a chaten, hogy mi a franc ez a játék. Ezután visszafedi a háza előtti területet, amit a creeper kirobbantott, néhol fával, mintha mindegy lenne, csak lapos legyen. Ezután bemegy a házba, az eszközein és az ételén kívül mindent lehelyez a ládába, majd jelzi a chaten, hogy ezt a videót itt befejezte. Ezzel az első videó véget ér. Nos, amit az előbb láttunk, az több kérdés is felvet. Kezdve az első epizód hiányával, a mikrofon hiányának furcsa magyarázatával,
de az általunk látott entitások sem éppen megnyugtatóbbak. Nézzük a második videót. A második videóban, aminek a címe megpróbáltam elkapni, már eleve elég érdekesen kezdődik, hiszen a videó képaránya megváltozott, összenyomottabb. Jacqueline most a chat helyett egy jegyzettömböt vesz elő. Ebben leírja, hogy idézem, sziasztok srácok, szóval találtam valami furcsát az előző videóban, és korábban az a valami, mintha bejött volna a házamba. Meg fogom próbálni elkapni, mert tudni akarom, mi ez a dolog. Csak itt fogok ülni, amíg meg nem érkezik. Itt vajon a korábbi sóderszerű alakra, vagy a fával egybeolvadó teremtményre utal. Ezután visszalép a játékba, egy másik ház látható a videóban felülről, bár ez talán az a ház, amit újabban épített az első videóban, és talán átköltözött azóta ide. Ezután megint írni kezd a jegyzettömbbe, ahol megjegyzi, hogy nem beszélhet erről a chaten, hiszen akkor látni fogja a furcsa alak is, amit mond. Később lejön a hegyről, fall damage-eket szenvedve, majd bemegy a házába. Felmegy az emeletre, majd egy létre segítségével a tetőre felmászik, ahonnan rövid nézelődés után visszalemegy. Egy ideig még nézelődik, eszik a házban, majd ez a videó viszont kiköszönés nélkül egyszer csak megszakad. Nos, ebből a videóból túl sok következtetés nem lehet levonni, hiszen érdemben nem történt semmi. Várt rá, hogy újra eljön a furcsa alak, de az nem jött. Nézzük akkor a harmadik videót, aminek a címe Bányászás. Ebben Jacqueline és egy Vazeblaze YouTube nevű barátjával játszik közösen egy szerveren. Egyelőre nem derül ki, hogy ugyanaz a világ van-e megosztva, vagy egy teljesen másik önálló szerveren játszanak. A videóban valóban az történik, ami a címben is van. Két barát bányászik. Később Jacqueline a chaten a következőt írja, idézem, még mindig jössz nekem egyel, miután korábban odaadtam neked azt a szettet. Erről aztán el is kezdenek lényegében vitatkozni a chaten. Ezt követően Jacqueline lemegy vissza a bányába, ahol hirtelen hátranéz és megpillant egy alakot kőszkinnel, aki elszalad. Ezután a chaten megkérdezi, hogy mi a barátja rákérdez, miről beszél, majd Jack megemlíti, hogy megint látta. A barátja nem érti, miről beszél, de Jack oda megy és megmutatja neki a pontos helyet, ahol a kőszkinnel elszaladt a teremtmény. Jack értetlenül áll a helyzet előtt, hiszen nem tudja, hová tűnhetett ez az alak csak úgy. Ezután azt írja, idézem, csak mi vagyunk egyedül a szerveren, mi a franc? A barátja erre helyesel. Ezután rákérdez a barátjánál, hogy ez mégis melyik verzió, amire ő egyszerűen csak azt válaszolja, hogy 1.12. De ezt Jack is tudja. Ezután azt írja, hogy szeretne visszaváltani 1.21.5-ös verzióra, de szeretné mindenképpen folytatni ezt a szervert. A barátja szerint a szerverhez 1.12 kell, ami érdekes, hiszen minden Minecraft világot lehet előre konvertálni újabb verziókra, ezzel viszont véget is ér ez a videó. De mégis ki lehetett megint az a titokzatos alak? Ez már a harmadik felbukkanása, ha ugyanarról van szó. Vagy talán többen vannak? Azt javaslom, kutassunk tovább a csatornán, hiszen érdekes lehet. A következő videó a megint megjelent címet viseli, és mindössze 2 perc hosszú. Ebben a videóban Jacqueline a chaten köszönt ismét minket, holott korábban azért írt jegyzettömbbe, hogy a furcsa lény ne lássa, mit ír. Minden esetre azzal kezdi a videót, hogy a chaten arról beszél, hogy régóta nem töltött fel videót, viszont szeretné újra felvenni a furcsa jelenséget, és szeretné tudni, mi áll a furcsaságok mögött. Majd ezt írja a chatre, idézem. Le fogom tesztelni, és megnézem, hogy tudja olvasni a táblákat, vagy valami ilyesmi. Majd valóban lehelyez egy táblát, és ráírja, hogy hello. Erről nem történik semmi, úgyhogy kiszedi a táblát, majd újra leteszi, és ráírja, hogy van ott valaki. Azonban erre sem jön semmiféle visszajelzés, úgyhogy ezt a táblát is kiüti, de miközben üti, megpillant a távolban egy karaktert. Ez a sóderszerű lény lesz az első videóból. Odafut és üzen neki a chaten. A furcsa alak viszont elszalad, és mire Jacqueline megkerüli a házat, addigra eltűnik. Ezután szétnéz a világban, majd megint megkérdezi, hogy mi a fene. Ezután megjegyzi a chaten, hogy törölni fogja a videót, majd ezzel a videó megszakad.
következő videó címe basement.mp4, magyarul pince.mp4, és ez már 6,5 perc hosszú. A chaten ismét köszönt minket egy újabb videóban a feltöltő, majd elkezdi bemutatni a bázisát, amit épített a valószínűleg új világában, de a videókép elkezd furcsán vibrálni. Megmutatja, hogy van egy alapfelszerelésük, néhány szteknyi követ, illetve ételeket tartalmazó ládát mutat, majd egyszer csak felülről egy hangot hall, mintha valaki bement volna a házba. Felmegy a lépcsőn, de nincs ott senki, viszont az ajtó nyitva marad, bár azt pontosan nem tudjuk megállapítani, hogy Jacqueline hagyta nyitva az ajtót. Még akár az is lehet, hogy a korábban hallott hangeffektet ő vágta a videó alá. Miután lement, ismét zajokat hall, úgyhogy felrohan, kinéz a házból. Jacqueline ismét értetlenül áll a helyzet előtt. Felmegy az emeletre, azon gondolkodik, hogy írjon-e valamit a chatbe, de végül mégsem tesz így. Lemegy, majd ismét felmegy, és megint hall egy ajtónyitást, viszont most előtte egy sebződés hanggal. Megint kirohan, de senki sincs ott. Érdekes. Engem azért elgondolkodtat, hogy a sebződés nem lehet, hogy attól történt-e, hogy egy barátja leugrott a tetőről, gyorsan kinyitotta az ajtót és eltűnt. Ezt a lehetőséget is számításba kell vennünk. Ezután már nagyon idegesen ír a csevegésbe, hogy nagyon gyorsan fejezze be. Nem sokkal ezután a videóképe megint beglitchel, belenéz a mögötte lévő ládába, és megint sebződés hang hallatszódik. Az ajtó megint kinyílt. Jacqueline most már tényleg egyáltalán nem érti, mi történik. Nem sokkal később azt írja, hogy befejezte, viszont ami ezután következett, még sokkolóbb, mint amit el tudtunk képzelni. Futás közben egy fűblokkon átesett, majd egy vízbe zuhant a föld alatt. Jacqueline nagy nehezen megfordul, és egy hosszú 2x2-es folyosót lát fáklyákkal. Kissé repetitíven ismét azt kérdezi, hogy mi a franc, majd felnéz és látja, hogy ott valóban blokk van, ahol átzuhant. Ezután kijön a vízből, és tiltakozik, hogy ő ezen nem hajlandó végig menni. Ismét furcsa képhibák sújtják a videót, majd arról ír a chatbe, hogy rohadtul utálja ezt az embert, de végül elindul végig a hosszú folyosón. A folyosó végén egy kis bázisban találja magát, 8 kemencével, egy barkácsasztallal és egy ládával, valamint táblákkal a falon. A táblákon egy K és egy B nevű ember üzenetei láthatóak, azonban Jacqueline nem tudja, kik ők. Az egyik kemencében talál 5 vasat, amit habozás nélkül kivesz onnan, majd a ládából kivesz egy könyv és tollájtemet, amiben a következő szöveg olvasható, idézem. Első nap itt a Ceppes-empén, őszintén szólva nagyon szórakoztató, de az adminok furcsák, úgy tűnik rengeteg dolgot tudnak a többi tagról, szóval azt tanácsolom, hogy talán legyél óvatos körülöttük, ha megtalálod ezt. Furcsa, eddig azt hittük, ez Jacqueline és barátjának privát szervere, most viszont nagyon úgy tűnik, hogy egy nyilvános SMP szerverről van szó. Ezután glitchek közepette elindul az egyik járaton, ahol egy ajtó van. Bemegy, majd egy ládában még könyv és tollájtemet talál. Kivesz egy könyvet és megnyitja azt. Látszólag egy értelmezhetetlen szöveg van benne, azonban ez az úgynevezett Cézárrejt jellel kódolt üzenet visszafejtve a következőt jelenti, idézem. Ők voltak, már mind elmentek. Most minden eltűnt, elveszett. Ők voltak, már mind elmentek. Most minden eltűnt, elveszett, ők mind. A 41 oldalas könyv nagy részén ugyanaz a szöveg ismétlődik, néhol levágva az alját. Azonban az utolsó egy bye, magyarul viszlát üzenet olvasható. A második könyv ugyanaz. A középső könyvben azonban más olvasható, idézem.
Az orvosok adtak egy papírt, és kiderült, hogy egy 20 éves parazita van bennem, és lehet, hogy nem élem túl. Remélem, rendben lesz nélkülem, figyel engem, szóval nagyon titokban kell ezt intéznem. A következő oldalon pedig ezt olvashatjuk. Csak megteszem most, mivel apám 2 napja meghalt, viszlát. Az illető vélhetően az apja halála, vagy a benne lévő parazita miatt feladja a küzdelmet. Visszateszi a könyvet, majd elindul vissza. A kép megint beglitchel, majd elindul a másik járaton. A folyosó végén egy táblán azt olvashatjuk, hogy ne távolodjál. Ezt követően ismét egy sebződést hallunk. Jack hátranéz, kimegy a folyosón, és az ajtó újra nyitva van. Ez a videó itt megszakad. Jacqueline már nem egy egyszerű kísértet járt a világ fogja, hanem egy rejtélyes, ZPSMP nevű szerver sötét múltjának szemtanúja. A föld alatti folyosórendszerben talált naplók véglegámossága határt a játékbeli anomáliák és a húsvér valóság között, összekötve minden tudó adminok jelenlétét, egy halálos korral és egy családi tragédiával. A videó azzal a baljóslatú ne távolodj el üzenettel zárul, ami világossá teszi, hogy bárki vagy bármi is kísérti Jacket, az már nem csak a karakterét, hanem őt magát is megfigyelés alatt tartja. A kérdés már nem az, hogy léteznek-e ezek az entitások, hanem az, hogy Jacqueline képes-e elmenekülni előlük, vagy ő is csak egy lesz az említett eltűntek közül. Talán a következő videóból ez is kiderül. A következő videó egy nagyon furcsa képaránnyal és nagyon érdekes effektel van ellátva. Jacqueline ismét a ház előtt áll, bemegy a házba, szétnéz a 2 ládában, majd kimegy a házból és elindul a mezőn, amikor is megpillant egy fáklyákból kirakott kört. Belemegy, majd átzuhan a blokkokon megint bele a vízbe, ami az előző videóban bemutatott helyszínre visz. Vélhetően ez Jacqueline fáklyázta ki, hogy tudja, hol zuhan át a blokkokon, ne érje meglepetés. Ismét a vízbe esik, és már otthonosan mozog odalent, elindul végig le a folyosón. Ismét a vízbe esik, és már otthonosan mozog odalent, elindul végig a folyosón, azonban mikor a furcsa bázisba beér, a táblákon már nem a korábbi szövegek, hanem csupa X olvasható. A ládában ugyanaz a könyv maradt, átmegy a másik része, ahol az előző videóban is járt, megpróbál kivenni egy könyvet, de inkább úgy dönt, hogy mégsem teszi. Megfordul és inkább visszamegy, kinyitja a bázis ajtaját, mint aki akarna menni, de mégsem megy. Átmegy a másik folyosón, ahol szintén egy tábla van tele X-el. Majd tovább megy végig egy barlangig, ahol vasat talál, amit ki is bányászik. Ezután folytatja az útját a barlangban, míg a végén egy darab ládát talál tele alapkővel. Honnan lehetne egy ládában alapkő? Nos, vanillában alapvetően nem lehet kitörni bedrockot, viszont minden verzióra van már egy gyúpolós megoldás, bár azért egy ládányi blokkot ezzel a módszerrel elég hosszú idő lehet összeszedni. Ezután bemegy a jobbra található ajtón, bemegy a folyosón, és a videó utolsó pillanatában a kép kifehéredik, majd a videó véget ér. A következő videó a Kifogás címet viseli, és Jacqueline ismét a házában van. Előkészül egy újabb útra, majd egy csirkét lát a fáklyákon belül, ami elég furcsa, mert nem zuhant le. Aztán rájön, hogy most már ő sem zuhan le a kijelölt helyen, hiába kezd el lehásni, semmi sincs ott. Aztán simán elfogadja, és elindul egy másik irányba. A folyó másik oldalán azonban egy elég érdekes építménnyel találja szemben magát. Ezt valószínűleg nem ő építette. Nem is érti, hogy került oda. Ahogy megpróbálja megközelíteni, a kép megint bevibrál. Lelassítottam itt a videón, de semmi érdekeset nem találtam ennél a pillanatnál, ami említésre érdemes. Jacqueline még közelebb megy a vasépülethez, majd meglát rajta egy táblát, amin az áll, hogy kijárat. Felmerül benne, hogy ezt talán a barátai csinálták. Vizet merít a tóból a vödrébe, majd elindul a vasépületben befelé. Egy pillanatra befeketül a kép, viszont itt történik egy furcsa anomália. A fáklyák az egyik oldalról átkerültek a másikra.
Jacqueline ismét ír a chatbe, de nem a saját nevén, hanem egy sub04, azaz al04 néven. Megkérdezi, hogy miért változott meg a neve, és teljesen értetlenül áll a dolog előtt. Majd lemegy a lépcsőn, és egy hosszabb, szélesebb folyosót árul elé, vörös kőfáklyákkal, valamint alapkövekkel. A játékos aztán a chatben azt írja, hogy reméli, ez nem ugyanaz már megint. Itt mire gondol? A korábbi folyosóra? Aztán elindul a folyosón, majd egy vágás vagy glitch után, ezt pontosan én sem tudom, egy eszközkerethez ér, amiben egy könyv és tollájtem van elhelyezve, hátul egy vasajtóval. Megnézi, de a hátulján nincs semmi. Megnézi a könyv tartalmát, ami tele van random számokkal, legalábbis sokan ezt hinnék, de ez egy klasszikus számhelyettesítéses rejtjel, aminél például az 1 az A, és így tovább minden számnak megvan a maga betűje, így hát ha lefordítjuk a következő szöveget kapjuk magyarul, idézem. Napok teltek el azóta, hogy a bátyám megint küldetés eltűnt, nem sokat tudni, hogy van, csak remélem jól van oda át. És a könyvnek nincs több oldala. A játékos megkérdezi, hogy számok? Valószínűleg ő nem mozog otthonosan az ehhez hasonló rejtjelek vizsgálatában. Ezután a képernyő ismét beglitchel, és a vasajtónál megjelenik egy entitás. A chaten köszön neki a játékos, de elkezd furcsán vibrálni a kép, furcsa emlékszerű átfedések láthatóak, egy furcsa sejtelmezzenek kíséretében, miközben a fekete karakter láthatóan közeledik a játékoshoz, közelebb érve pirosabbá válik, Jacqueline megpróbál elrohanni, de akadozva és glitchelve ér csak vissza a vasajtóhoz, ahol azonban gomb hiányában nem tud kijutni. Itt a videó megszakad, majd egy ismétlődő sípoláshang hallatszik, a végén egy furcsa hanggal, majd folyamatos sípolással, ami végül abba marad. A sorozat ezen pontján a játék világa végleg darabokra hullik. Jacqueline már nem csak furcsa alakokat lát, hanem a saját identitását is elveszíti, amikor a neve váratlanul sub04-re változik. A vasépület mélyén talál számkódokkal rejtjelezett üzenet egy eltűnt testvéről és egy titokzatos küldetésről beszél, ami újabb érzelmi súlyt ad a rejtének. A videó csúcspontján megjelenő vöröses entitás és a képernyőt elárasztó, emlékszerű vizuális glitchek már nem egy szoftverhibát, hanem egy összeomló elmét vagy fizikai állapotot tükröznek. A videó végén hallható hanghatások szolgálhatják a történet eddigi legsötétebb kulcsát. A ritmusos pittyegés kísértetiesen emlékeztet egy kórházi EKG monitorra, a hang elnyúlása, majd hirtelen elhallgatása pedig a klinikai halál vagy a szívleállás egyértelmű szimbóluma a digitális horror műfajában. A látott anomáliák, a parazita, az eltűnt családtagok és a mindentudó adminok valószínűleg egy haldokló ember utolsó tudatállapotának kivetülései. A Minecraft szervere ebben az olvasatában már nem egy játékhelyszín, hanem a túlvilág vagy a kómás állapot határmesdjéje, ahol a kijárat felirat már az életből való távozást jelentheti. Nos, van még valami, ami kimaradt. A 4. videó leírásában található egy kód, ami egy YouTube videó linkje, pontosabban azonosítója, ami el lett rejtve nem nyilvános videóként. A videó címe magyarul, csak bámul, minden alkalommal pontosan ugyanazon a helyen. Ennek a videónak a végén a Shredder-szerű figura ismét megjelenik, viszont most egész közel figyeli a játékost. Ebből a videóból túl sok minden nem derül ki. Ez a videósorozat a kezdeti, egyszerű Minecraft kísérlet históriából egy mélyen megrázó pszichológiai drámává nőtte ki magát. Végezetül a rejtett videó címe megerősíti a szörnyű felismerést. A lény nem egy egyszerű jelenség, hanem a megkerülhetetlen végzet, amely türelmesen várta Jacqueline utolsó pillanatát. A csatorna történeteit nem egyszerűen véget ér, hanem beteljesedik. Egy digitális emlékművé válik, amely egy elveszett lélek utolsó segélykiáltásait őrzi a virtuális térben.
Úgy tűnik, Jacqueline Star 04 története itt, ezen a kísérleties és tragikus ponton ér véget. Amit egy egyszerű Minecraft túlélő sorozatnak hittünk, az végül egy haldokló elme és a széteső család digitális mozaikjává állt össze. A parazita, az eltűnt testvér és a szívleállást érző síbolás mind azt csugalják, hogy a kijárat felirat nem egy újabb pályára, hanem a végső búcsúra utalt. Hogy mi volt a valóság és mi volt csupán a játék része? Ezt talán sosem tudjuk meg biztosan, de egy valami biztos. A sötétben várakozó alak még mindig ott bámul, pontosan ugyanazon a helyen. Köszönöm, hogy velem tartottatok ebben a nyomozásban. Ha tetszett ez a digitális horror túra, iratkozzatok fel a csatornára, és írjátok meg kommentben, szerintetek mi történt valójában Jacqueline-nel. Vigyázzatok magatokra, és ne felejtjétek, ne távolodjatok el túlságosan. Sziasztok!